Sziasztok! Akkor most ez egy ilyen kis esti forti lesz, Adéllal, kis Battle Royale. Ki a vezet? Ki vezet? Most mi? Hát és ki vezet, mert így össze-vissza megy. Nem érek oda, én ezt elcsesztem most. Azért a másodiknak sem vannak lett, az már nagyon jó lenne, amíg ahányszor megyünk másodiknak mennénk. Tök jó. Félek, hogy faldencset kapok, ne. Csak az van, hogy itt egy shadownos ember kell, mert nincs fegyverem, azt itt shadownozott egy másik emberre. Nekem 2 fegyom van, dobhatok egy pisztolyt, ha kell. Oké, bármi jó. Jövök erre az emberre, látom. Itt találtam neked egy shotgun-t. Ha találkozunk, odaadom. Thank you. Hol vagy? Itt vagy a tetőn? Dobom is a shotgun. Nem a legjobb, de ez van. Oké, hát a második legjobb. Oké, hát ez meghalt. Én nem tudom, de ez a bandage, ez mindig pont úgy hílál fel, hogy így 74, és akkor még pont tudok még 75-ig. Igen, tudom. Nekem is ez van. Hát itt csak Mit nem lehet olyan egy lövetet. Csak Iron Majd megyünk máshova. Azt a Finhammer. Ó, topognak. Majd megyünk, igen, most én is adom, csak én kiütök pár Itt van egy nálam egy team. Jövök. Ami nem erősek. Igen, én voltam az utolsó lövé. Ja, én Én voltam az utolsó. Tessék itt egy ilyen pisztoly. Szeretem. Várj, ezt nem akartam szólni. Itt valahol topog. Azt látom. Igazából azt én látom, nem hallom. Igen, én is. Látom a képernyőn. Én is. Itt egy ilyen, találtam a földön. És neked nem kell? Nem, nekem is ugyanolyanom van. Ja. Akkor köszi. És gyere ide le, ide még ne fejtesen, csak ide. Köszikám. Ó, feltöltött, és most le is eshetek, sem sebződök. Jó, igen. Lássatok. Azért én nem estem most le. Én benne van az asztal, hogy ne essek le. Már volt, hogy így hajtam meg. Én egyszer majd meghaltam, ráadásul a stream közben. Itt engedem ki ezt a cuccot. Ó, itt fel lehet most sliderezni. Hol a kártyája? Ja, oké, megvan. Konkrétan csak rare cuccaim vannak. Az nekem is csak kis hér cuccaim vannak. De jelen is van ott benne. Menj a rivális tudsz, akarok egy rivális. Ez erre van itt elmegyek, az itt van a rivális. Megnézem, milyen fegyókat lehet venni. Ó, az exotik... Ó, mindjárt csak veszem egy exotikat. Tudtad, hogy lehet itt XP-t venni? Tudtad, hogy lehet itt Lehet, XP-t venni? csak hát 7000-et lehet csak. 7000 XP-t. És úgy most kaptam 25 000-et, ez semmiért. Nem tudom miért. Én is. Mondjuk vezeste. Jó, én megyek vezetni. Megyek a riválisomhoz. Várjál, csak bejelölöm, hogy körülbelül mit van. Kilőtt, hogy ez csak a fajnak volt ilyen, vagy egynek az ütközésnek volt ilyen effektünk, vagy ez valami lövés volt tényleg. Jó, ott valahol lőnek. Biztosan a riválisok. Meg is ölték. Szép. De gondolom ott ölték meg. Én is azt gondolom. És felszedni. Menjünk rá az emberképre. Igen, ott is vannak. Elég nem ott van. Igen, ott olyan szép kis harcocska van. És ki is szállhatunk. Hui!
az. Jó, ez viszont az engem ki fog nyílni. Engem is. Maradj itt, 155 vele csír. Pattan, kikajegyek még. Tessék, Kösz. félek, hogy lesz nagy bizma. Meghalok. Ja nem, mert itt egy ilyen kétszer. És amiben még amúgy 90 Ja, adtam volna medkitet. Ja mindegy, nem Adtam kell, volna most ha nem medkitet. kell. Ja, jó. Mindegy, ennyire azért nem lett kitelek. Akkor gyerek így már, akkor dobok ilyen füstöt. Én csak kidobtam egy 200-as tőle. Van medkited? Én nincs medkitem, de most. Én sieleket gyújtok. Nálam mindkettő van, úgyhogy szerintem medkited. Hát jó, csak 6 HP-n van lent, arra nem fogok azért. Feltettem egy 200-as, meg van 3 shieldem. Ott Ja, a várjál, kis kártya. teker. Tessék, itt van 2 big shield. Már tele vagyok. Oké. Mert most már én nálam is mindkettő van. Te, ez az a fegyver, amit szeretsz, vagy ez nem az? Hát ez billentyűzetről szerzetem, úgyhogy én ezt szeretem, de kontrollerről utálom, úgyhogy nem tudom. Mondjuk rá, hogy ez... Ilyenkor kérdezek azt, hogy most miről játszok főként. Akkor kell. Hát, hogyha neked kell, akkor nyugodtan használj. Nekem nem kell. Akkor köszönöm Én csak szépen. neked hoztam el a táblázat. Köszönöm. Csak azt akartam megjelölni. Menjünk megint egy hibátos tucat, hogy most megértelek. Itt lehet ilyen exotic mamut pisztolyt venni. Ezt láttam! Ez deltelt ez a pantról. Ezt én is láttam. Tudod, Igen, figyelj, Benz. az a Greedy, vagy mi annak a neve. Akkor Tőlem mehetünk. menjünk a riválisomra. Így a pont emelkedő irányba, és akkor én pattinthatom magam. Az alagútba menjünk le? Itt lesz hardboard. Ott van valaki, de ez nem. Ez nem ő az. Ó, viszont ott lehet, hogy ő volt. Ott valaki egy futkos. Na, ő se az. Na, én még nem figyeltem, és engem nem figyeltem. De valaki még mindig volt itt, csak ő fent van szerintem. Ugye nézzük Igen, fel. menjünk fel a lövöldözésre. Ó! Itt egy ember, de Én ő még se nem az. vagyok fent. Oké, hát... majd jöhet. Hány team van itt? 2 team van. Várjál, még ugoltam, hogy itt tudom én, mert én még egy ideig nem jöttek oda. Ó. De én elbújok lent. Üldöztek. Akkor nem megyek. De ez hozzá. pont az, aki egyedül volt, nem is az az meg, aki Na, azt nem is elhiszem a neked. riválisom, hanem egy másik team, ami egy emberke volt igazából, aki ott tartózkodott. Nyugodtan, és akkor parancsolj, ezt neked hoztam el. Köszönöm szépen. Valaki lő rám a hegybe. Jó, most váltok át kontrollára. Most váltok át Gyere be kontrollára. ide. Gyere be ide. Pisztoly van itt esetleg. De azt annyira nem szereted, úgy tudom. Igen. Én most úgyis amúgy az van nálam, úgyhogy inkább legyen Itt van nekem 50 sniper ammo, amit nekem nem kell. Jó, mert neked nincsen snipered? Vagyis legalábbis Nem. ezen kívül amit Ott adtad. egy shotgun, amit itt találtam esetleg. Köszi. Semmivel nincsen shotgunom. Ó. Neki szeretek a shotgunot. Találtam ilyet. Oké, mindjárt csak a Rivals automatánál kérek egy kis Rivals emberkét. Itt. Igen. Tőlem. Yeah, okay.
Ez ölt meg! Jaj, de jó. Amúgy nagyon pró volt a gyerek. Úgyhogy maximum ketten megyünk el. Igen. Úgyhogy most már óvakodnunk kell tőle, mert úgy látjuk, hogy még él. Amúgy itt egy ilyen sniper, hogyha kell. Nem, azt én tudtam ki. Valahol itt lesz. Itt van valahol. Tudom. Ott lesz fent. Ott a bokorba, ott van fenn. Most már leesett. Ott van a barát. Úgy leszettem. Ó, Egy koronái volt, szedd össze gyorsan a koronát. Mármint amit elloptál másoktól. igen. És itt van az Aeron Rocket Launcherem is. Itt egy ilyen. A Victory koronát az eltűnt. Közelre rámentem erre az A emberre. Victory korona az eltűnt. Néztem. Oké? A Victory korona az... Nincs itt, nem mindegy. Egyszerűen csodás. Igen. Visszakaptam az exotikomat, meg most a shotgunom az mythic. Az igen, mindig egy bővető. Igen. Igen. Ez volt nála. Hát ezzel szeret le így. Mondjuk igazából a gépfegyverzetre, de akkor is. Ezzel szeret le így. Mikor a másik a gépfegyverfegyverje is. Ő ezt ára is olja. Tudom, hogy van egy boss, ami ezt adja. Volt egy mythic kesztyűje is. Csak azt nem tettem fel. Jégkesztyűt vettem fel. Oké. Ja, nem tudtam, hogy a jobb gomb is csinál valami. Hoppá, vagy Hát ilyen sebző tornádót csinálsz. Ó. Oh. Akkor menjünk át. Van egy 200-asom, azt felfog. A mythic a 173-as sebez. 173-at. A mythic. Hát igen, ez egy ilyen, és 2 lövet van benne. Igen. Érted? Csak a mítikben van 2 lövet, a többiben nincs. Ott egy ember. Ha minden már elhúzott onnan. Ebben én meg már 5-öket sebez a fő. Persze bent vagy a körül? Igen. Azért én rakok neked ide is. Siedet, de amúgy tudok adni majd medkitet, vagy ha kell. Nem, vagy kell. Van 2. Ó, lőnek rám! Viszont a shield jól jön. Ott hagytam a sniperem. Elfelejtettem. Szerintem én kíséreltem egy healt, és rossz helyre raktam be. Most akartam snipizni, azt nem látom. Nagyon lőnek rám. Igen, látom. Én is jöttem, kicsit 26-ot adtam is. Ez volt a riválisom, majd visszajött. Ez mi ez? Mit csináltam? Segíts! Gyere le hozzám! Itt ilyen füstbe heal felőle. Ó. Azon nem számoltam, hogy jön a storm rám. Itt vagyok a 2-es emberkéknél. Én meg a világ túlsó oldalára sikerült felrepítenem magam. Össze kellett volna szednem egy sok évet. Ríváznak, kért ki. Hallod? Ugye? Úgy. Megvan. Gyertyúk. Hát akkor... Szia, és akkor... Sziasztok! A témában lévőknek. Sziasztok, ennyi volt a mai live. Igen. Mindenkinek ilyen jó gémeket kívánok, hogy Igen. második és Victory első. Royale meg. Igen, második. Második és első, és ez mindenkinek ilyet kívánok. Igen. Úgyhogy sok szerencsét, sziasztok! Sziasztok!